Először a negyedik kép láthatóság szerinti kihúzását szeretném elvégezni. Arra biztatok mindenkit, hogy ne csak magában a negyedik képet nézze és próbálja értelmezni, mert nagyon sokszor előfordul az a baleset, hogy beugrik az ember térlátásába a test képe, azt mondja, hogy fölismerte, hogy néz ki, csak ilyenkor nagyon sokszor a tükörképe épül föl az ember tudatában a testnek. Van néhány szabályszerűség, amit érdemes figyelembe venni, hogy ne csak a szemléletünkre hagyatkozzunk. Például bármely test kihúzásánál egy nagyon egyszerű szabályt lehet követni, hogy a testnek a képhatára, a vetület határára eső elemek, azok láthatók, ezeket biztosan látni fogjuk, majd a kihúzásnál vastag folytonos vonallal húzzuk ki. Így nagyon sok egyenesről egyetlen egy lépésben el tudtuk dönteni, hogy ezek látszanak. Az FG egyenesről persze csak egy kis töredékéről derült ki, hogy az látszani fog. Hasonlóan az OP szakasz is részben döntöttük el, hogy látszani fog, csak részben esik a képhatárra a képe. És még a QZ összekötést, QP összekötést tudjuk ennek az információnak az alapján megtenni. Utána pedig azt érdemes rekonstruálni, hogy honnan is nézünk a testre, amikor ezt a vetületet látjuk. Idézzük fel, hogy valahol itt van a test, a harmadik képsíkhoz képest, és a negyedik képsíkot az X3-4 tengely mentén vissza tudnánk hajtani eredeti állásába, és a szemlélő pedig ebből az irányból néz a testre. Tehát ez a vetület, ez nagyjából egy felülnézet, egy kicsit hátulról nézve, tehát föntről egy kicsit hátulról nézi a szemlélő a testet, és ezt látja. Akkor ha elképzeljük, hogy a szemlélő nézi a testet, az RLK pontokat pillantja meg először. Az van a szemlélőhöz legközelebb, ez a 3 pont, az ezeken átmenő él. Tehát ezeket az elemeket az RLK élt semmi nem tudja eltakarni a rendszerben a szemlélő elől, tehát biztosan látható lesz ez az éle a testnek. Hasonlóképpen az is hasznos információ, hogy mely pontok vannak legtávolabb a szemlélőtől. A szemlélő, aki a végtelenből tekint a testre, hozzá képest a CD pontok vannak legmesszebb, a CD pontok a test hátuljára esnek ebből az irányból nézve, tehát a CD szakasz az takarásban lesz, mert a test már eltakarja, ha csak a CD szakasz nem esik a képhatárra, de ez nem történik meg az esetünkben. Tehát a CD szakasz képe takart lesz a negyedik képsíkon, szaggatott vonallal fogom kihúzni. Nem csak pontokat és éleket vizsgálhatunk a nézetirány rekonstruálásakor, hanem lapokat is. Például itt van ez a felső lapja a testnek. Ezt a szemlélő akadálytalanul látja, amikor a negyedik vetületet képezi. Tehát a testnek ez az KLMNOPQ és vissza K-hoz lapja, ez látható lesz. Hasonlóképpen ez a hátsó lap, az ABRLK lap is látható, hiszen akadálytalanul rálát a szemlélő. Az ABRLK lapot már kihúztuk, a KLMNOPQ lapnak viszont vannak élei, amit még nem rajzoltunk be, tehát nagyon sok élről újból most akkor ismét eldöntöttük, hogy látható-e vagy sem. Így, hát olyan nagyon sokról nem, az LM, az MN élről, illetve az OP élnek a
kis részletéről, amiről eddig nem tudtuk, hogy látható-e vagy sem, most már tudjuk, hogy látható lesz. De mégis azt tudom mondani, hogy nagyon sok élről eldöntöttük, hogy látható, mert ha ezt a KLMNOPQ lapot látjuk, akkor viszont minden más élt, ami ennek a vetületén belül látszik a negyedik képen, annak viszont takarásban kell lennie, hiszen ez a lap eltakarja. Tehát akkor a többi él az takarásban lesz, például az EG, a GF-nek a nagyobbik része, és így tovább. Mindegyik, amelyik a KLMNOPQ-nak a területén belül esik a negyedik képsíkon. És egyetlen egy élnek a láthatóságát nem döntöttük el, ez a HJ él. Ezt akár most már szemlélet alapján el tudjuk dönteni, hogy látható-e vagy sem, vagy ennek is végig gondolhatjuk a láthatóságát olyan szempontok alapján például, hogy a HJ él az a HLRJ lapnak és a HMNJ lapnak a közös éle. Ennek a két lapnak már mindegyik további éléről eldöntöttük, hogy látszanak, tehát maguk ezek a lapok is látszanak, és a két látható lapnak a közös egyenese is látható. Vagy arra gondolhatunk, hogy ez a HJ él, ez ennek az ároknak, ennek a horonynak a alján található, ebből az irányból nézi a szemlélő a testet, belelát a horonyba, ha csak itt ez a részlet el nem takarja ezt a HJ élt. De ez a részlet, ez a KLMN stb. Lapon ide esik, tehát nem tudja ezt a HJ élt eltakarni. És ezzel a negyedik kép láthatóságát megállapítottuk, majd még vastag vonallal kihúzom a vonalakat a feladat vagy a szerkesztés legvégén. Jöjjön az ötödik kép láthatóságának megállapítása. Itt is ugyanazokat az elveket alkalmazom, mint a negyedik kép esetében. A képhatár biztosan látszik. Tehát körbejárok a vetületen, és a képhatárra eső szakaszokat kihúzom, majd vastag folytonos vonallal. Utána rekonstruáljuk a nézetirányt, hogy honnan nézünk a testre. Ide tudnám visszaállítani az ötödik kép helyzetét, ötödik képsík helyzetét a negyedik képsíkhoz képest. Itt van a test, a szemlélő a végtelenből néz rá az ötödik képsíkra merőlegesen, és azt látja a testből, amit ide rajzoltunk. Hát a szemlélő a testnek a P pontját, és vele nagyon szoros versenyben az F pontját pillantja meg először, az van a szemlélőhöz legközelebb. Az ide futó, a P pontba futó élek, illetve az F pontba futó élek ezért látszani fognak. Azokat a test más részletei nem tudják eltakarni. A P pontba futó éleket rajzolom. Négy ilyet is találtam, illetve az F pontba futó éleket is látni fogjuk.
Valamint az A pont pedig a legmesszebb esik a szemlélőtől, tehát az A pont ebből az irányból nézve a test hátuljára esik, az A pontot, illetve az A pontba futó éleket már a test eltakarja, ha csak ezek az élek valamilyen módon a képhatára nem esnek. Tehát az A pontba futó 3 éle a testnek pedig takart él, szaggatottal fogjuk kihúzni őket. Így. A további éleket már szemlélet alapján ki lehet húzni, annál is inkább, mert ismerősnek tűnhet nekünk ez a vetület. Hiszen itt nem látunk mást gyakorlatilag, mint amit a vázlaton lerajzoltunk, persze el van forgatva, nagyjából így, hiszen ugyanabból a térnegyedből, térnyolcadból elnézést pillantunk rá a testre, amikor az 5. képet rajzoljuk, mint amikor az áttekintő axonometrikus vázlatot készítettük. Tehát az 5. kép láthatósága ugyanúgy fog alakulni, mint a vázlat láthatósága. Ennek megfelelően befejezhetjük a láthatóság vizsgálatot, kiegészíthetjük a testek éleinek képeit, pont ugyanolyan láthatósággal, mint ahogy a vázlatunkon tettük. Érdemes megfigyelni, hogy milyen szépen egy egyenesbe esik az R, a J, az E és a C pont a Monge ábrázolás illeszkedés tartásának megfelelően. Valamennyi él láthatóságát bejelöltem az 5. képen is. A szerkesztés most már elkészült. Vastag vonallal áthúzom a látható élek képeit. Ilyenkor érdemes a párhuzamosságokat betartani, mert a pontok helyzete az hordozhat valami kis szerkesztési hibát, és az ember szeme pedig inkább a párhuzamossági hibákra érzékeny, sokkal jobban kiugranak a párhuzamossági hibák, hogyha közelfekvő pontokat kötünk össze egymással, amelyek esetleg némi pontatlanságot hordoznak, ezzel nagyon el tudjuk rontani a egyenes irányát, amit kihúzunk. Vonalvastagságon belül tudjuk egy kicsit korrigálni a rajzunkat. Így elkészült a 4. kép végleges kihúzása, és az 5. kép esetében úgy járok el, hogy fölveszem valamelyik hosszú élnek az irányát, és ezt az irányt tartom a kihúzás során az ugyanilyen irányba eső éleknél is.
egy másik irány, az RB egyenes iránya, illetve az ezzel párhuzamos élek. Valamint a BC egyenes iránya. És az általánosabb irányok jönnek. Ez az OP, illetve az EG szakasz. Ezek az alapnégyzetnek az átlójával párhuzamosak, tehát fölveszem az alapnégyzet átlójának irányát, ez egy hosszú egyenes. Ha hibák vannak netán a végpontokban, azok a hibák nem nagyon viszik el az egyenes irányát, és ehhez igazítom a kihúzás során a párhuzamos vonalakat. Aztán ezek is ilyen irányú egyenesek, az RJ, de itt az RC összekötést vettem föl irányként, és ebben párhuzamos az LH összekötés is. Így valahogy. Az előbb kimaradt itt egy él. És a többi él az már nem párhuzamos semmelyik másik élével a testnek, tehát itt a kiszerkesztett pontokat kell összekötni. És természetesen ki kell húzni a kiinduló vetületeket is, hiszen azok is a testet ábrázolják, minden vetületet láthatóság szerint ki kell húznunk. És a teljesség kedvéért a szaggatott vonalakat is áthúzom, hogy ne maradjanak ki.
És ezzel a szerkesztésnek a végére értem. A következőkben még néhány gondolatot szeretnék mondani arról, hogy mennyiben hasonlít ez a feladat a házi feladathoz, az új nézetkészítése házi feladathoz, illetve mennyiben tér el tőle.